Köszöntöm nézőinket, Önök a Pannon Televízió híradóját látják, fő témáink néhány mondatban. Részt vennének a pécsi döntésekben, bemutatta polgármesteri jelöltjét a Mi Hazánk mozgalom. Önálló lakhatás és 1%, a fogyatékos fiatalok otthonára kérik a felajánlásokat. Vállalkozók napját tartotta Baranya vármegyei vállalkozói központ. Cél a kapcsolattartás, a gazdasági élet szereplőivel való találkozás. A négy magyar űrhajós jelölttel találkozhattak a pécsiek. Pódiumbeszélgetés a Zsolnai negyedben. Polgármester jelöltet, illetve képviselőjelölteket is állít a Mi Hazánk mozgalom Pécsen. Elérhető célként 2-3 helyet jelöltek meg a közgyűlésben a pénteki tájékoztatójukon. A párt a harmadik utaspolitikáját követné a pécsi városházán is. Arra hívom fel a pécsi emberek figyelmét, hogy az egyetlen út, a harmadik út a Mi Hazánk mozgalom, amely tiszta emberi értékek mentén valódi változást tud minden településen elhozni, és szerencsére szerte az országban sok helyen ott vannak a jelöltjeink. Így van ez Pécsen is, ahol dr. Sándor Zoltán a polgármester jelöltje a Mi Hazánk mozgalomnak. Így ajánlotta pártját és a pécsi polgármester jelöltjét a Mi Hazánk mozgalom pártigazgatója péntek délelőtt. Dr. Sándor Zoltán orvosi diplomával rendelkezik, farmakológus. A városvezetői posztért ő indult 2019-ben is. Akkor még ugye nagyon induló pártként nem volt igazából nagy esélye, hogy bele tudunk szólni a politikában. Talán most már úgy 5 év elteltével és megerősödve, ugye vannak már parlamenti képviselőink, és számos helyen már az önkormányzatban is jelen vagyunk, talán itt is el tudunk érni valamit. Továbbra se hiszem azt, hogy én lennék itt a polgármester, tehát az nem reális, de azt szeretnénk, hogyha legalább 1-2 képviselővel a közgyűlésbe be tudnánk jutni. Na most amennyiben bejutunk a közgyűlésbe, akkor nem szándékozunk sem jobbra, sem balra csatlakozni semmilyen frakcióhoz, tényleg egy ilyen harmadik utas politikát szeretnénk folytatni. A jelölt arról is beszélt, hogy a közvetlen demokrácia eszközeivel élne a város napi életét érintő ügyekben. Fő célunk lenne, talán nekem, hogy a polgárokkal együtt kormányozzuk a várost, tehát mindenféleképpen ilyen konzultációs jellegű kérdéseket föltennénk a polgároknak. Tudom, hogy ez van, ugye a döntsön velünk a bal oldalon, illetve most a Fidesz is szeretne ilyen a nemzeti konzultációhoz hasonló konzultációt indítani, de megint én úgy érzem, hogy a kettő egymás mellett el fog beszélni, ahelyett, hogy egyet indítanának a pécsiek, és konkrét kérdésekben a polgárok véleményét megkérdeznék. Gazdasági fejlődés kell Pécsnek, ezt segíteni kell mindegyik politikai oldalnak, ezt mondja a Mi Hazánk mozgalom polgármester jelöltje. Előre kell lépni, most már látható, hogy Szegeden is óriás beruházások vannak a kormányzattal együtt működve, ezekből nem maradhat ki Pécs sem. Tehát mindenféleképpen Pécsnek magát Szegedhez, Debrecenhez és egyéb ilyen megyei városokhoz kell mérnie, mennyi pénzt tudott behozni, mennyi munkahelyet tudott teremteni, és hogyha ezeket meglátjuk, lehet, hogy jól teljesítünk, ezt én nem mondom, én nem vagyok jelenleg a közgyűlésben, de az a gyanúm, hogy ez esetleg nem megfelelőképpen működik, és igen, ilyenkor mind a jobb oldalnak, mind a bal oldalnak együtt kell a kormányhoz elmenni, és a kormánnyal együttműködve a pécsieknek az életét hát előrébb mozdítani. A párt kiemelt figyelmet akar fordítani a közbiztonságra is a Baranyai Vármegye székhelyen. A Mi Hazánk egyébként mind a 17 pécsi körzetben indít képviselőjelöltet, sőt megyei listát is állítanak, derült ki a pénteki tájékoztatójukon. Elkészült a fogyatékkal élő, de önálló életvitelre képes embereknek szánt lakóotthon a pécsi Berek utcában. A Kerekvilág Alapítvány pályázati forrásból alakította ki a támogatott lakhatás biztosító épületet. A házban 12 lakónak jut önálló ingatlanrész. Azt kérik most az adózóktól, hogy az SZIA-ból adható 1%-os felajánlásokkal segítsék a lakóotthont. Ez az a lakóotthon a pécsi Berek utcában, ahol fogyatékkal élő, de önálló életvitelre képes fiatalok lakhatnak. Az intézmény elkészült, a lakók beköltözés előtt, alatt vannak jelenleg. Zöltésem óta kerekesszékes vagyok, és egy óriási lehetőségnek tartom ezt a lakóotthont, mert a Kerekvilág Alapítványt nagyon régóta ismerem, és mivel kislétszámú lakóközösség van szó, ezért remélem, hogy egy családias, barátságos lakóközösségben fogok tudni önálló életet élni.
Nekem ez egy nagy lehetőség, hogy kipróbálni magam, hogy mire megyek. Egyedül is, mivel szüleim idősek, ezek is szeretem egy olyan helyet költözni, hogy őket is tehát megtessítsen. Összesen 12 személyre készült az önálló lakhatás segítő otthon. Aki ide költözik, annak munkája is van, hogy tudja fedezni a saját ellátását, tudtuk meg a helyszínen. A Kerekvilág Alapítvány szeretné még szebbé tenni a lakók életét, ezért kéri, hogy aki teheti, adója 1%-ával támogassa őket. Ezek az emberek dolgoznak az alapítványnál, ugyanúgy segítik az alapítvány mindennapi életét, mint én vagy a gyógypedagógus, vagy a gazdasági vezetőnk, vagy akár a mai kollégánk, és én már az itt fognak lakni. 1%-ot ad a gyűjtünk, hogy esetet otthon, esetet a lakóépületet otthonossába, komfortosabbá tegyük, és nagyon szeretnék egy közösséget kialakítani az itt lakó fiatalok között. Szeretnék az épület körüli területet füvesíteni például az 1%-os felajánlásokból, illetve olyan közösségi helyet kialakítani, ahol a fogyatékkal élő fiatalok jól érezhetik magukat együtt a barátaikkal. Rövid híreink következnek. Március 26-ától kezdődően minden kedden és pénteken az induló és érkező repülők menetrendjéhez igazodva közlekedtet autóbuszokat a Tüke Busz a pécsi belvárosból a Pogányi reptérre. A pécsi főpályaudvarról induló és odaérkező közvetlen reptéri autóbuszokat díjmentesen lehet igénybe venni. A csomagok szállítása is térítésmentes. A társaság a Pogányi légikötőbe közlekedő autóbuszok menetrendjét úgy alakította ki, hogy az induló és az érkező járatok utasai számára a felszállást megelőző és az érkezést követő ügyintézés, valamint a csomagfeladás, podgyászfelvétel kényelmesen, időben történhessen. A díjmentesen igénybe vehető autóbuszjáratokkal bárki utazhat, így a repülővel utazó személy és kísérője, kíséröik is. Heti 2 járatot indít a Málta-Pécs-München útvonalon a Máltai Universal Air légitársaság március 26-ától kezdődően, közölte a társaság. A vállalat közleményében ismerteti, hogy a Pogányi légikötőt használó járatai március 26-a és október 22-e között keddenként és péntekenként közlekednek Pécs érintésével a Málta-München útvonalon. Közölték azt is, hogy a következő hetekben a társaság további úti célokat jelent be. A járatok között lesz, amely Athén, Palermo, Ibiza és Korfu reptereit célozza meg. A pécsi önkormányzat korábbi közleménye szerint annak köszönhetően indulhat el 18 év után ismét menetrend szerinti repülőjárata a város melletti reptérről, hogy a helyhatóság és a helyi iparkamarával és az egyetemmel közösen kereste a lehetőséget a Baranyai Vármegyeszékhely és Dél-Németország légi összeköttetés érdekében. A Tettyeforrásház idén is rendezvény sorozattá bővítette a Vízvilágnapját annak érdekében, hogy fogyasztói minél jobban megismerhessék a pécsi vízellátás kevésbé szem előtt lévő érdekességeit, és azt, hogy hogyan jut mindenki biztonságos, tiszta csapvízhez a társaság szolgáltatási területén. Március 22-én a város legöregebb épített víztározóját és a mellette kialakított vízkincstárt mutatják be az iskolás csoportoknak. Szombaton a pécsi állatkerttel közösen várják az érdeklődőket, majd 3 napon át érkeznek a látogatók a pécsi szennyvíztisztító telepre és az ott nyílt bokortól a latrináig és a csatornáig bemutató terembe.
Vállalkozók napját tartotta Baranya vármegyei vállalkozói központ. A kerekasztal beszélgetés és kötetlen eszmecsere mindenképpen meghozza gyümölcsét. A cél a kapcsolatteremtés, kapcsolattartás, egymás jobb megismerése, a gazdasági élet szereplőivel való találkozás, szakmai kérdések megvitatása volt. A vállalkozók napját a Pécs melletti Üszökpusztán rendezték meg. Nagyon nehéz időszakon van túl a vállalkozói szféra. Covid, háború, szankciók okozta válságok, mondta Fábián Gergely, a Nemzetgazdasági Minisztérium államtitkára a vállalkozók napján. Hozzátette, innentől kezdve már jön egy növekedés, és számtalan lehetőség várja a vállalkozókat. A nehéz időszakban a válságkezelésben is számtalan módon adtak segítséget a vállalkozásoknak, mind az energiaintenzitásban, vagy az energiaköltségekben, vagy abban, hogy olcsóbb, kedvező kamatozású forráshoz jussanak. Ezek fennmaradnak idén is. Idén érkeznek a Ginoplus pályázatok, mind a vállalkozóknak, a munkavállalóinak a segítésére, átképzésben, valamint a minden, mint fejlesztésben is, technológiai zöld átállás fejlesztésben is. Úgyhogy ez egy kifejezetten ígéretes időszak lesz arra, hogy a vállalkozások fejlődjenek. Akik fejlődni akarnak, azok fejlődni fognak tudni, és jól látni, hogy egyre több olyan vállalkozás van, aki fejlődni akar. Az államtitkár igen pozitív üzenettel érkezett a Baranya vármegyei vállalkozói központ által rendezett napra. Tegnap előtt voltunk pont egy élelmiszeripari beszállítói fejlesztési programnak az átadó ünnepségén, ami az NGM által indított program volt. Ez program 6 milliárd forintos kerettel indul, de akkora volt az érdeklődés, hogy a kormány úgy döntött bölcsen, hogy megemeli 33 milliárd forintra. Több Baranya vármegyei vállalkozó is egyébként ott volt, élelmiszeripari vállalkozás, és jó volt látni fiatal arcokat, és jó volt látni azt, hogy tényleg nagyon jó pályázatok érkeztek technológiai fejlesztésre az élelmiszeriparban is, hogy mindenképpen ilyen szempontból feltöltődve érkeztem, és pozitív üzeneteket tudok mondani. Még 2017-ben hagyományteremtő szándékkal indult el a Vállalkozók Napja megszervezése, mely klasszikus módon kerekasztal beszélgetés formájában zajlik minden alkalommal. Mindig választanak egy témakört, és hozzá olyan szakembereket hívnak be, akik a terület szakértői, esetleg döntéshozói, mondta Pol Marietta, ügyvezető igazgató. A rövid szervezési idő ellenére nagyon büszke vagyok arra, hogy több mint 80 fő jelentkezett a mai rendezvényünkre. Ezek szerint jól gondoltuk, hogy ez a téma abszolút aktuális és időszerű, és hogy mennyire érdekli a Baranya vármegyei vállalkozásokat. Úgyhogy főképp a térségből, illetve kizárólag a megyéből kerültek meghívásra a vállalkozók. A kerekasztal fókuszában az európai források, a régió, gazdaság és vidékfejlesztési stratégiái kérdései voltak. A beszélgetések a nyitottság jegyében zajlottak, mindez pedig lehetőséget adott a közvetlen szakmai vélemény és eszmecserére. A vállalkozók napi rendezvénynek a Pécs melletti Üszökpuszta adott otthont. A csillagászati hét keretében a négy magyar űrhajós jelölttel találkozhattak a pécsiek a héten. Pódiumbeszélgetést folytatott velük két csillagász, Nagyváradi László és Gyenizse Péter a Zsolnai negyed panoráma termében. Így zajlott a fotózkodás a Pirogránit udvarban. Ők azok négyen a Hunor program során kiválasztott űrhajós jelöltek, dr. Sléglő Ádám, Cserényi Gyula, Kapu Tibor, Szakály András, akik közül a tervek szerint valamelyikük a nemzetközi űrállomáson végezhet majd kutatómunkát. Majd irány a panoráma terem, ami zsufolásig megtelt az érdeklődőkkel, korra nemre való tekintet nélkül. Pécsen a csillagászati hét alkalmával egy pódiumbeszélgetést tartottak velük, amikor is többek között a felkészülésről, a még rájuk váró feladatokról és további terveikről kérdezte őket Nagyváradi László és Gyenizse Péter csillagászok. Azt tudjuk egyelőre még megmondani, megkérdezni, hogy vajon az illetőknek eddig milyen, mondjuk úgy, tapasztalatai voltak a válogatás, a kiképzés során, mit gondolnak például az űrkutatás jelenlegi helyzetéről, például mondjuk a magáncégeknek az űrkutatásba való bevonásáról, hiszen ők is egy ilyen magáncéggel fognak repülni, az Axiom Space-szel, vagy éppenséggel az ő személyes indítatásuk az mi volt, milyen tapasztalatok
tapasztalatokat szereztek a múltban, akár amatőr csillagászati, vagy éppenséggel űrkutatással kapcsolatos érdekességeket, rakétamodellezés, bármi, ami őket ebbe az irányba vezette. A beszélgetés során ezen az úton tudnak elindulni a moderátorok, hiszen nagyon sok mindenről még nem beszélhetnek az űrhajós jelöltek. Főleg emberi tényezőkről kérdezték őket. A két moderátor alaposan felkészült a pódium beszélgetésre. Szerencsére eléggé sokrétű információ érhető el az interneten, ami ugye megint csak talán az űrhajósok szempontjából tabu téma, az ő saját családi életük, ők nem politikusok ilyen szempontból. Erre nem nagyon funkcs, vagy csak mérsékelten rá kérdezni, viszont a programnak az eddig lezajlott eseményeiről nagyon sok minden olvasható, és ezeket meg fogjuk kérdezni, hogy ők mit gondolnak róla. Májusban derül ki, hogy kimegy a világűrbe. Addig is naponta tesztelik őket, mind a négyen kapnak kiképzést. Ebből kifolyólag még az Európai űrügynökséggel vagy a NASA-val is lehetnek további kapcsolatok. Az sincs kizárva, hogy ebből a csapatból később még többen is kijutnak a világűrbe. A világűrbe való repülés ideje a tervek szerint 2024 vége felé várható, vagy az időpont átmehet 2025-re is. Rövid híreinkkel folytatjuk a híradót. A NAV baranyai munkatársai március 25-e és 31-e között hétfőn, kedden, szerdán és csütörtökön a vármegye egész területén ellenőrzik a húsvéthoz kapcsolódó termékek értékesítőit, különös tekintettel a piaci kitelepülőkre, a zöldség, tojás, hentesáru és édesség kereskedőkre. Az ellenőrök vizsgálják a nyugdíj számladást, az online pénztárgépek szabályszerű üzemeltetését, az alkalmazottak bejelentését, a jövedéki termékek értékesítését, valamint a forgalmazott áruk eredetét is. A vármegye építkezésein a hét bármely napján megjelenhetnek a hivatal munkatársai, ahol a dolgozók bejelentését és a foglalkoztatás egyéb szabályainak a betartását vizsgálják. Az adóhatóság munkatársai továbbra is kiemelten ellenőrzik a kezelő személyzet nélküli automata berendezések üzemeltetését a vármegye egész területén. Vasárnap kezdődik a nagy hét, a húsvétra felkészítő nagybőjt utolsó időszaka. Virágvasárnap Jézus jeruzsálemi bevonulására emlékeznek a keresztények. A katolikus egyházban a hagyományos virágvasárnapi szentmise körmenettel kezdődik. A templom előtt összegyűlő hívek pálmaágakkal vagy barkaágakkal köszöntik a templomba bevonuló papot és kíséretét, arra emlékezve, hogy egykor a Jeruzsálembe érkező Jézust ünnepelte a tömeg. A virágvasárnapi szertartáson már elhangzik Jézus szenvedés története, a passió. A katolikus egyház ezzel fejezi ki, hogy a dicsőséges bevonulás Jeruzsálembe a kezdete annak az eseménysornak, amely Jézus szenvedésével és halálával folytatódik, majd feltámadásával teljesedik be, elhozva számunkra a megváltást, amely minden hívőben az örök élet reményét táplálja. A régió híreivel folytatjuk. Évről évre nő a horgászok száma hazánkban, ami a sport népszerűségét is mutatja. Az egyik legkedveltebb horgásza idehaza a Balaton, ahol az elmúlt 10 évben megduplázódott a horgászjegyeket váltók száma. Hangzott el a Halak és Halőrök napjának központi rendezvényén a Balatonon, ahol rendhagyó módon mutatták be a haltelepítést. 4 tonna pontyot engedtek a Balatonba a tavaszi telepítés részeként, nem véletlen az időzítés, szerdán van ugyanis a halak napja. A szakemberek minden évben több százezer halat eresztenek a tóba. A pontyból évről évre egyre többet. Ez nem csak a halállomány megőrzése miatt fontos, a horgászok igényeit is kiszolgálják. A 300 tonna pontyot telepítettük a vízbe, 250 ezer darab előnevelt csukát. Egy nyaras hüllőből 6 tonna az éves telepítési kötelezettségünk, ezt több mint 10 tonnát telepítettünk. Ez kiemelkedő szám, talán azért is, mert az egynyaras hüllő előállítása, illetve beszerzése nem egy könnyű feladat társadalmunk számára, és ezen kívül az érzékeny halfajok közül balint telepítettünk, combót is telepítettünk. A Balatonban több mint 40 halfaj él, ezeknek nagyjából 4/5-e őshonos. Akadnak közöttük ritkaságok is, a horgászok éppen ezért szeretnek ide járni. 2010 óta megháromszorozódott itthon a regisztrált horgászok száma, így ma már 900 ezeren hódolnak szenvedélyüknek.
A horgászturizmus gazdasági szempontból komoly lehetőségeket jelent, például a balatoni horgászidény kitolásával a vendéglátásban komoly bevételek keletkezhetnek, hangzott el a rendezvényen. A horgászat az egy olyan remek szabadidős tevékenység, amit a legkisebbektől a legidősebbekig élethosszan lehet művelni, mindig okoz meglepetést, mindig új színei vannak, miként a természetnek is, és olyan pozitív hozzáadott értéket jelent, amit társadalmilag is támogatni kell. Ennek egyébben született meg az országos horgásstratégia. A halas szakma a magyar mezőgazdaság szerves része, erről már a Magyarországos Horgászszövetség elnöke beszélt. Szűcs Lajos szerint ezért is furcsa, hogy az uniós mezőgazdasági támogatások jelentős részéből kimaradt a halas szakma, leginkább arra hivatkozva, hogy Magyarországnak nincs tengere. A halas szakma valamilyen furcsa okból kimaradt a mezőgazdasági támogatások jelentős részéből. És ez azért is furcsa, mert a magyar halas szakma az a mezőgazdaságnak szerves része. Nem tengeri ország vagyunk, tehát nem lehet külön választani a halászati operatív programot, amit az Európai Unió külön választott, és a magyar mezőgazdaság működését. Az elnök hozzátette, az Agrárminisztérium és a szakmai szervezetek bevonásával egyeztetések zajlanak, hogy a szükséges forrásokat megkapja a halas szakma is. Talajradarozással térképezik fel Alsóhetényben a római kori erőd egyes helyszíneit. A gépek roncsolásmentes módon hatékonyan és gyorsan képesek feltárni a még ismeretlen területeket. Alsóheténybe talajradarok érkeztek a feltárási munkálatok megsegítésének érdekében. A radarozást az erő délnyugati részénél végezték. Stibrányi Máté, a munkavezető ismertette, hogy pontosan mi is a cél. Ahol néhány épületnek a nyoma látszott már légi fotók alapján, meg hát a felszínen is, és ezeknek az alaprajzát próbáljuk pontosítani most a továbbiakban. Ez az erőd, ez rendszeresen nagy, tehát nem sokkal komolyabb felmérést igényelne az, hogy a teljes egészében felmérjük, de pár olyan részletet igyekszünk most megvizsgálni, amelyek a kutatók számára különlegesen érdekesek lehetnek. Szabó Máté, a Régészeti Intézet tudományos munkatársa elmondta, egy különleges együttműködés keretében valósul meg ez a projekt. Az a projekt, aminek a keretén belül itt dolgozunk, az egy francia-német-magyar együttműködés, Franciaországban a Lilly Egyetemnek a keretén belül valósulhat meg, és Pannoniának, illetve az alsó Dunavidéknek, Közép-Dunavidéknek a késő antik építészeti stílusát, az úgynevezett perisztiliumos belső udvaros villagazdaságoknak, villaépületeknek a megjelenését, a társadalmi aspektusait, illetve a tájrégészeti vonatkozásait vizsgálja ez a projekt. Az erőd nem csak gazdag lelőhely, de számtalan más érdekességet is hordoz magával. Amit most vizsgálnak, ez gyakorlatilag az erődön kívül levő épületek közül egy olyan épület, ami talán villának, villaépületnek tekinthető. Ez is belső udvaros, egy viszonylag nagyméretű aulával, fogadóteremmel rendelkezik, tehát minden olyan sajátossága, stílusjegye megvan, ami tökéletesen illeszkedik a késő római építészetbe. És azért izgalmas ez a helyszín, mert az erődön belül is találhatók ilyen jellegű épületek, viszont furcsa az, hogy az erődön kívül is látunk egy ilyet, és természetesen egy fontos kérdés, hogy milyen viszonyban lehetett ez az erőddel egyidős, az erődnél korábbi. Kovacsik Zoltán helytörténész évek óta foglalkozik az erőd körüli feltárásokkal. Az eddigi alkalmazott módszereket a gépnek köszönhetően így egy gyorsabb és energiatakarékosabb technikával tudják kiváltani. Ez úgy működött, hogy a szántáskor, vetéskor előtt, hogyha előkerültek ilyen foltok, ahol voltak téglák, kövek, kerámia darabok, ezeket papírra vetettem, úgyhogy mondták, hogy hogyan kell. Ott egy nagy fa, a mérjemre, meg a villanyducot, és akkor jelöljem be, hogy hány méterre vannak ezek a foltok. Na hát ez így ment körülbelül 30 éven keresztül. Feltárási munkák állandó jelleggel folynak, hiszen a régészeti lelőhelyen akadnak még kiaknázatlan területek. Jelenleg abból, amit a piac megfizet, nem lehet előállítani a búzát, a kukoricát nyereségesen, tehát anyagi érdek, hogy a gazdák váltsanak. Aki a jelen helyzetben ezt nem tudja megtenni, nehéz helyzetbe fog kerülni. A gabonáról és előállításáról az országos mezőgazdasági termelés volumenéről vannak elég pontos KSH adatok, de ezek részben mutatják csak a problémát.
Az, hogy mit termelünk meg, ez az egyik oldal. Ugye minden éremnek több oldala van ennek is, a másik oldal, hogy mit tudunk eladni. Jelenleg a gabona helyzet az kritikán aluli, nem csak Magyarországon, hanem az egész Európa Unióban. A fogyasztás visszaesésével egy túltermelési válságba szalad bele Európa, és ebbe a túltermelési válságba jött, vagy válságra jött rá egy rendkívül jó, tehát én 37 éve foglalkozom mezőgazdasággal, a 37 év második legmagasabb termés eredménye, ráadásul egész Európában magas volt. A jó minőségű európai túltermelésre rakódott még rá a háború következményeképpen az ukrán és orosz gabona is. Hát ezt a három problémát kell összegyúrni, és akkor látszik az, hogy elég nagy gáz van a termény vonalon, aminek a kivezetése nagyon nehéz és egy hosszú folyamat lesz. Azt felesleges várni, hogy ez megoldódik egy-két hónapon belül, mert az a termény ez megtermett, és ez itt van az EU-n belül. Ennek a kivezetése rendkívül nehéz és hosszú. Tehát az, hogy most ez 24-ben végigmegye, én biztosra veszem, hogy nem. Tehát ennek bőven kihatása lesz a 25-ös, 26-os évre is. A termelést újra kell rendezni, illetve a szerkezetet átalakítani szükséges. A múltban is voltak túltermelési válságok, akkor is 2-3 évre volt szükség, hogy a piac rendeződjön. Pár évvel ezelőtt nagyon kevés gabona termett, az ország belső ellátása veszélyben volt. Olyan mértékű aszályon voltunk túl, hogy nagyon indokolt volt az export kiviteli tilalom és az ukrán gabona behozatalának felgyorsítása, hiszen a kérdés az volt, hogy az állatállomány kap-e enni. Aztán ez megváltozott, és erre a felszabadított piacra jött rá egy túltermelés, nagyon magas termés átlagokkal, ami a piaci összeomlást okozta. Molnár István azt is hozzátette, hogy az alagút vége már látható a 2025-ös évre. Mindig lesznek ilyen válságok Magyarországon. Jelenleg Magyarországon a zömegazdaság az egy alapanyag előállító gazdaság, nulla feldolgozási szint mellett. Az, hogy most ez a feldolgozási szint, ez a helyi piacot fogja kiszolgálni, mert olyan növényt állítok elő, amit nagyon-nagyon szűk körbe és pár kilométeren belül el tudok adni, vagy Magyarországon belül szállítom, ez szerintem stratégiai kérdés lesz a jövőben. Amúgy maga a mezőgazdaság fejlődése megkérdőjelezhető. Ha nem teremtjük meg a belső feldolgozó iparunkat, ami jelenleg Magyarországon nincs, nem fogunk tudni közép és hosszú távon kilábalni a következő válságból. Híradónk végén baranyai témáink még egyszer röviden. Részt vennének a pécsi döntésekben, bemutatta polgármester jelöltjét a Mi Hazánk mozgalom. Önálló lakhatás és 1%. A fogyatékos fiatalok otthonára kérik a felajánlásokat. Vállalkozók napját tartotta Baranya vármegyei vállalkozói központ. Cél a kapcsolattartás, a gazdasági élet szereplőivel való találkozás. A négy magyar űrhajós jelölttel találkozhattak a pécsiek. Pódiumbeszélgetés a Zsolnai negyedben. Szombaton kezdetben napos lesz az idő, majd délután északnyugat felől markáns hidegfront érkezik, megvastagszik a felhőzet, és egyre több felé kialakulhat eső, zápor. Élénk, erős lesz a déli-délnyugati szél, vasárnap változóan felhős időre készülhetünk, szorványosan számíthatunk záporokra, a hegyekben akár egy-egy hózáporra. Délután északnyugaton pedig egy-egy zivatar sem kizárt. A hőmérséklet hétvégén délelőtt 7-12 fok között alakul. Napközben szombaton még 20, vasárnap már csak 13 fokra számíthatunk. Friss hírekkel legközelebb hétfőn este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint érdekes, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!